Mennyből az angyal, menj sietve az üszkös fagyos Budapestre. Oda, ahol az orosz tankok között hallatnak a harangok. Nem érti ezt az a sok ember, mi árad itt meg, mint a tenger. Miért remegtek világrendek? Egy nép kiáltott. Aztán csend lett. De most sokan kérdik, mi történt? Ki tett itt csontból, húsból törvényt? És kérdik, egyre többen kérdik hebegve, mert végképp nem értik ők, akik örökségbe kapták. Ilyen nagy dolog a szabadság. Üdvözléked, ifjúság! Üdvözlény, magyar nép! Kilánkban és vérben születtél meg újra, három nagy éjszakán, vadágyú dörgésben. Melyik nép írta fel mostanában nevét így, hogy aranyt adott kezébe Isten újja? S mely nép beszélt így az önmaga nevében, mint angyal, mikor a harsonáját fújja? Búsigájának fájára írja hát, s mint annyiszor a megsárgult ezer évben, vérrel és vassal taníts a zsarnokát. Két születtem, mégis ócsároltalak. Ki szerettelek, és mégsem ismertelek. Bocsáss meg tévelgő fiadnak, dicső városom, Budapest. Hogy is hihettem rólad, szülővárosomról, hogy olyan vagy, mint a többi. Egy város a városok között. Jártam köveiden, és elhittem, hogy a kövezet közlekedésre való. Ültem a villamoson, és azt hittem, hogy a villamos utazásra szolgál. Számos házadban megfordultam, és azt hittem, hogy e falak közt élni, enni, inni, lakni lehet csak. Nem tudtam, hogy ezek a falak lőrések. E villamosokból barikádokat lehet rakni, és ezeken az utcákomra arraindulni, harcolni és győzni lehet. A kerekvilágon minden térképen és globuszon mát írják nevedet Budapest. Ez a szó már nem egy város jelöl. Budapest ma annyit tesz, hogy hősiesség. Budapest minden nyelvén a világnak azt jelenti, hűség, önfeláldozás, nemzeti becsület. Kívánom én is, légy mindörökké olyan, amilyen ma vagy, Budapest. Büszke és bátor emberek tanyája, magyarok jó útra vezérlője, az emberi fajta csillagfénye, Budapest. Légy vendéglátója a világ minden nemzetének, de ne tűr meg többé megszálló hordákat, idegen zászlókat a megszentelt falak között. Légy mindig olyan, mint Budapest. Budapest, és tedd, hogy mi, méltatlan fiaid, méltók lehessünk hozzád és egymáshoz. Élj örökké, munkában és dicsőségben, szabadság fővárosa, Budapest. Szobor felől, Kossuth utcáján özönöl, három szín oltalma alatt az ifjú magyar áradat. Szívekből kinyilatkozó egységezi, mindenható, felülről nem hazudható, nem oltható, nem rontható, októberi tavaszt hozó. A Kossuth nóta dallama szilajú szebb, mint valaha. Nyomul a három színű sor, egy ember fürtös balkonon, zászló merészkedik elő, könnyetejt a járók elő. Feltámadási körmenet vonul, hívő magyar sereg, millió résből fényre jő, egész országnyi tüntető. Ó, forradalmi honfiság, ősz harmatán kinyílt virág, te félelem és csalatás alól kivillanó parázs, te csipkerózsa álmú nő, így viradásra serkenő, te föld alatti szenvedély, így bújtogas, magyar, ne félj, hírrel híreszteld szerte szét a szabadság jövetelét.
napközönben nevelkedett apró kamasz. Te, akinek élete mindössze, vagy 15 sivár tavasz. Te, kiben már az ABC-vel tömték az ideológiát, a szovjet tankok vadtűzében zengted a szabadság dalát. A tankok acizáporában sem remeg egy gyenge kezed. Bátran markoltad meg a géppisztolyt, és szórtad rájuk a tüzet. Kicsi szívedtán összerezzent, de lábad bátran szaladt, kezedben nyugodt, biztos ívben repült a benzines palac. Te pesti srác, te hősök hőse, ontottad drága véredet, s a kihívott szent szabadságban megkaptad érte véredet. Te kicsin bajtás, esküszünk, hogy megvédjük ezt a drága vért, mert nem lehet, hogy kicsin szíved hiába ontott annyi vért. Te pesti srác, te napköziben nevelkedett apró kamasz. Te, akinek élete mindössze, vagy 15 sivár tavasz. Téged, ki ezt a drága életed, hazádért így adtad oda. Amíg magyar él a földön, nem felejtünk el soha. Rácsötétedik a lobogó ítélet, mert mélyen eltemetted az alkonyi önmagot. A parafin szagától megéhezel, a hamis kötelék vért követel. Csontok a föld alatt, hidegebbek a házfalak, a Duna vize vért köhög, lelkek tánca a fák fölött. Akkor ragyogtak nagy hitek, kiáltását ki érti meg? Egy nép felébredt valahol, szabadságról ma is dalol. Véres betűkkel írt az ég, nemzeti egység kéne még. Magyar-magyar, ne törjön el, a megbocsátás nincs közel. Éhes csontok a föld felett, vadásszák azt, mi életed. Vigyázz! Őrlángod itt török, hiába volt, mi széttörött. A házfalakról felragyog forradalmad, csak hallgatod, ereje kincsed, és lépteden emlékül régi képeken. Kiégett lobogónk szívében az alkony, hajtatatlan eszme dübörög a sarkon. Október csillagok véres lánctalp alatt, ahol egy szabad szív rongyaira szakadt. Elképzel szabadság, szép reményt álmodott. Szebbet, egy jobbat, mint ami elátkozott. Puskaporszagot, egy fájdalmas szilánkot. Zsenkorú rikkancs kiált egy világot. Vérrel írt röplapok, taposva a sárban. Barikád mellett a megszállott hazában. Reménytelen hullott elmúlás medrébe, mérges puskagolyó hasított mellébe. Ki kiált holnapot, azt, hogy most mi újság, várnak egy hazafit, haza egy fiúcskát. Romba dőlt minden, hol tegnap még jövendőlt, oly mohon szűrcsölte vérét az anyaföld. A lyukas zászló nem tépett ronydarab, még csak nem is szakadt. Vágta kés és olló, mi kezükbe akadt. A fényes sejemből azt a gyűlölt jelet, elégetve vele mindazt, amit jelent. Október vége volt, tündöklő szép napok, de jöttek novemberek, velük az árulók,
A jeltelen sírok hősöket rejtenek, ki végeztek riadt, még csak gyermekeket. Nyálból, szolgaságból épült egy palota. Hazugság ajtaja, hazugság ablaka, lakta a gyávaság, hű lakályok sora. Midőn összeomlott, egy sem volt alatta. És új hatalom nőtt, rothadó gyökere butaság. Hitfánság ősi szövevénye a név nevében szól, csak magára gondol. Nincs olyan bujdosnánk a megromlott homból. Fény szuronyok hegyén villan. Nem ilyen fényre vágytam én, amilyen itt van. A szél katona szaggal libben. Ne fújd előszi szél, amit még hittem. A vér agyamban vadul lüktet. Ó Isten, Isten, hogyha vagy, segítsd meg véreinket. Kedves vendégeink, tisztelt emlékezők, kedves iskolaközösség! Bátony-Terenyeváros önkormányzata és a házigazda Fáy András középiskola és kollégium nevében köszöntöm Önöket a mai napon, amikor is az 1956-os forradalom és szabadságharc eseményeire emlékezünk. Megkülönböztetett tisztelettel köszöntöm városunk polgármesterét, Nagymajdó József urat, Becsó Zsolt országgyűlési képviselő urat, Maruzs László igazgató urat, és az iskola teljes kollektíváját, valamint a helyi intézmények, cégek, pártok, civil szervezetek képviseletében megjelenteket. Az elmúlt percekben megemlékezésünket a Fáy András középiskola és kollégium színvonalas műsora nyitotta meg. Köszönjük a diákok és a felkészítésükben közreműködő pedagógusok munkáját, valamint köszönjük azt is, hogy évek óta helyet adnak ennek a rendezvénynek. Szeretném felkérni Nagymajdó József polgármester urat, hogy fáradjon ki, és mondja el ünnepi beszédét. Tisztelt képviselő úr, tisztelt hölgyek ura, kedves megemlékező, kedves gyerekek! Fiatalok. 56, te csillag, te egyik legfényesebb az égen a magyar történelemben. Mondhatnánk klasszikussal, hiszen
56 példája tényleg egy olyan csillag a magyar történelem egén, amely mindig viszonyítási pont lesz a számunkra, és iránymutató, ha eltévednénk a történelem útvesztőjében. Miért is mondom én ezt? Mindezt azért, mert furcsa nemzet a magyar. Érdekes módon nem az 1456 Nándorfehérvár diadalt ünnepeljük, és koszorúzunk, és emlékszünk vissza az óriás diadalra, amit Hunyadi János vívott a törökkel szemben. Érdekes módon nem az 1551-52-es hadjáratban a török ellen vívott óriási egri csatát ünnepeljük meg, aminek épp a napokban volt az évfordulója, hanem keserédesen visszagondolunk azokra az emléknapokra, azokra a napokra és időkre, és emlékezünk meg róla, amikor nem egy győztes csatát, nem egy győztes háborút vagy szabadságharcra emlékezünk vissza, hanem valami úton, módon egy elbukott fordulomra gondolunk. És gondoljunk itt vissza csak az 1848-49-es fordulomi szabadságharcra, amelynek ugyan a szabadság vágya és csodája benne volt az emberekben március 15-én, de sajnos 49-ben érkezik október 6-a. De gondolhatunk 56-ra is, amikor október 23-án a pesti stácok, a pesti ifjak föllázadtak az elnyomó orosz haderővel szemben, és szabadságvágyukat kinyilvánították, és elmondták, hogy bizony mi egy szabad Magyarországon kívánunk és akarunk élni. De elérkezett egy november 4-e is, amikor az orosz tankok átlépték a határokat. Így hát a magyar történelmet, kedvesek és kedves megemlékezők, akár egy matematika leckébe is írhatnánk. Hiszen 6x8 az 48, 7x8 pedig 56. És mi az utókor mondhatjuk, hogy nem engedünk 48-ból, de nem engedünk 56-ból sem. És ezt megfogalmazhatjuk most is, 2023-ban. Sőt, nem, hogy megfogalmazhatjuk, meg is kell fogalmaznunk. Hiszen mit mutat számunkra 48, és mit mutat számunkra 56? Azt mutatja, hogy a kis magyar nép, a kis Magyarország, amely volt nagyobb, sajnos mindig egy kártyalap a világtörténelmi nagyhatalmak játszóterén. Mindig velünk sakkoznak, és mint egy bábúként tologatnak bennünket ide-oda, és sajnos így van ez napjainkban is. Nézzük meg, egy forrongó világban élünk. De egy dolgot megmutathatunk, amelyet megmutattak 48, és megmutattak 56 fiatalja is. A ti hőseitek, a mi őseink, a mi hőseink. Megmutatták, hogy egy dologgal kell mindig és mindenkor számolnia az elnyomó vagy sakkozó hatalmaknak. Ez pedig a magyar nemzet élni akarása, és a magyar nemzet, a magyar fiatalok szabadságvágya. Kedves megemlékezők, kedves ünneplő közösség! Még egy gondolat, mielőtt zárnám a beszédemet. Nagyon fontos, hogy ne keverjük össze a szabadosságot a szabadság fogalmával. Mert mit jelent a szabadosság? A szabadosság azt jelenti, hogy megtehetek mindent, amit akarok. A szabadság fogalma ennél teljesen más. A szabadság azt jelenti, hogy nem kell megtennem azt, amit nem akarok. Nem kell megtennünk azt, amit ránk akarnak erőltetni. Sem ideológiában, sem pedig másban. Azt hiszem, ez 48 és ez 56 legnagyobb gondolata számunkra, számotokra, az utókor számára. És kérem, engedjétek meg, hogy beszédem zárásaképp ne pont egy magyar idézettel, hanem egy amerikai elnök idézetével zárjam ünnepi beszédemet. Hiszen nem csupán
Magyarországra van hatása az 1956. októberi forradalom és szabadságharcnak, hanem az egész világra. John Fitzgerald Kennedy, az Egyesült Államok elnöke osztotta meg gondolatait 56-ról. 1956. október 23-a örökké élni fog a szabad emberek és nemzetek emlékezetében. Ennap a bátorság, az öntudat és a győzelem napja volt. A történelem kezdete óta nincs még egy nap, mely világosabban mutatja az ember csillapítatlan vágyát a szabadság iránt, bármi kicsi is a sikeresélye, és bármi nagy is az áldozat, amit követel. Tisztelt megemlékező kedves fiatalok, 56 példája, 56 csillaga, lebégjen a szemetek előtt és vezessen titeket életek során. Köszönöm megtisztelő figyelmüket. Köszönjük polgármester úr szavait. Most a koszorúzás következik. Megkérem a kedves jelenlévőket, hogy sorakozzanak fel, és a szólításuk sorrendjében róják le tiszteletüket az emléktáblánál. Bátony-Terenye város önkormányzata és a Bátony-Terenyei polgármesteri hivatal. Becsó Zsolt, országgyűlési képviselő úr. Fáj András középiskola és kollégium. Nógrád vármegyei kormányhivatal, Bátony-Terenyei járási hivatala. Bátony-Terenye rendőrkapitányság.
Hátonytelenye Városi Egészségügyi, Szociális és Gyermekjóléti Központ. Hátonytelenye Városi Bölcsöde. Hátonytelenye Városi Óvoda. II. János Pál pápa katolikus óvoda és általános iskola. Hátonytelenyei Bartók Béla általános iskola. Kossuth Lajos általános iskola. Hátonytelenyei Erkel Ferenc alapfokú művészeti iskola. Bátony Rehab Rehabilitációs Non-Profit Kft.
Bátonyterenyei Vagyonkezelő és Foglalkoztatási Nonprofit Kft. Bátonyterenyei Közművelődési Nonprofit Kft. Bátonyterenyei nyugdíjas csoportok képviselői. Fidesz Magyar Polgári Szövetség Bátonyterenyei Szervezete. Szocialisták és demokraták pártjának bátonyterenyei képviselete. Bátonyterenyei Lokálpatrióták Társasága. Ha valakit nem szólítottam az imént, legyen kedves most megemlékezni a táblánál. Tisztelt emlékezők! Rendezvényünk végén kérem, hogy hallgassuk meg együtt a szózatot. Köszönjük, hogy jelenlétükkel megtisztelték az eseményt, mindenkinek további szép napot és jó hétvégét kívánok!